segg. Miért? Nem, basszodjál meg! Na, így mi? Most Várj, innen kezdjük. Na, elbasztuk, tudod miért? Először meg kellett nézni, hogy a kamera benne van az egészben. Benne van az. Benne? Az egész? És a kezem hogy fog így játszani? Nem látszik. Várjál! Így. Ez csak. Így van, jó? Jó, várjál! És hogy játszunk így? Ja. Itt talán nem annyira zavarba. Jó, ez jó, ott kényelmetlen. Nekem is. Most jobb. Aha, jó már meg a felső gyerekeség. Várjál. Hello mindenkinek, én Zsegi, PM Hun vagyok. Mellettem a barátom, unokatesem. Dandan 10 Hun. Köszönjük szépen! Sziasztok! Haverok! Azt mondja, hogy ebben lövök. Ebben pacsizok. Mivel pacsizok? Belepasztok egyet, nem a feledbe. Olyan hülye vagy. Gyógyulja meg. Megszurkállak. Figyelj! Figyelj! Rossz voltál, kisfiam. Jaj, mit művel, drágám? Nem vagyunk elottóba. Várj már meg. Na, azt mondja, hogy ez lenne az a játék, a Broforce nevezetű játék, ez free to play. Hát nem nagyon. És letölthető is. Meg kell venni, és csak utána. Hát, most csak úgy egy demo verzióba tudsz kombózni. Ez... Ez az enyém, Léci! Pipi, nem az anyám. Ó, hogy nem látszik, te kis keci. Az amúgyista. Sonka! Az viszont az enyém. Mi? Hát nem nagyon. Vegyégy! Húha, az most már az anyám. Bazdmeg azt hittem, hogy is a törmetem. Rámesett, hogy ott láda. Ugyanarra állítottad be az ét, mint te izén. Ütés. Mi van? Szóval ez lenne az a híres nevezetes játék, amit már És most a billány. 33 másodperc az végigültünk egy pályán, az kevés. Bazd meg, hogy leestem. Hallod, headshotból jön a gyereket, de nem hall meg. A picsa! Picsa? Hát te mondtad. Mert rám szakad az egész blokk. Nem, meg Minecraft. Összenyomod. Most már baszhatsz várni. Húha. Jaj. Hát ez nagyon jól megoldottam, köszönöm. Élet, azt vagy. Az én vagyok. Micsoda picsa vagyok. Hú, azt láttad, hogy ilyen micsoda. Na, akkor mégis szépen. Hozzám. Gyerünk! Tessék! Jaj! Robbanás! De én ilyen köcsögös vagyok, és rosszul állítottad be, és ha valamit tart engem, akkor egyben meghalok. Olyan béna vagy. Kösz. Mit szívesen nagyon. Ó, checkpoint. Vagy nem. Erre kell, gyere. Itt vagyok. Az kemény volt. Fogom a büdös lábadat. Én szenvedés, most vettem fel az oktit. A játékba. Ja. Kicsi úró lesz a videóban. Mi? Hát ez a szeglelemzés lábadat. Az én biztosan megszólítottam most őt. Felgyújtottam a falfikámat. Ennyi? Anyád. Hallod, anyádé? Jaj, nekem! Anyád! Olyan csinálsz, hogy mit csinálsz? Vagy Blox, mit csinálsz? Mondhatom a nevedet is? Nem! Akkor én is ki... Hol a tiédet? Jó. Ó, azt Miért nem mondtad hosszan? mondja meg. Akkor az nem ennél van. Kutusz! Mit próbál kínálni, hogyha ő hal meg? Ez nem kínálja, az valami ördög. Olyan az zene. Feláldozhatók. Játék. A Broforce az a Feláldozhatók című film alapján, nem alapján, mert a
csak az... Hát csak egy ilyen... Csak a karakterek vannak benne. Annyi meg! Megmondtam? Kösz meg! Az nem én voltam, te voltál. De mindenféle szart össze-vissza nyomkodtál. Én nem nyomkodtam, beállítottam neked a kontrollert. És össze-vissza. Nem is össze-vissza! Vagy- Nem össze-vissza, meg gombokból áll. Nézd meg, figyelj! Igen, az a hülyes AD. Igen, az zével ősz. És mivel csinál azt a szuperütést? Íze. Nyomjál te is valamit? Össze-vissza nyomja valamit. Én tudom. Lövés. Na, tessék! Lövés! Ez a lövés. És ennek közben abban izé dobok. Abban dobom a gránátomat egy kis köcsög. Zori. Lekéselek valakit, esküszöm. Valami kísérjék le valakit! Nem, én beledobom a községüket. És baszatnak állni. Nem vállok meg. Csak. Muszáj bezárni. Hát igen, tudom. Sajnos. Anyáda rakítja meg. Figyelj, ráállítom a hát ez nem megy. Bazd meg. Az kemény volt, azt én észre. Ó, van élek. Várjál, még kis az. Én is érnek. Hát nagyon sokáig lőttél. De élek. Éltél. De élek. Jó. Rakétaként. Hallod, most komolyan itt kell megdöglenem? De élek, hülye. Akkor nem is segítsenek kiszabadítani, mert ezzel olyan itt vagyok. Nem szóltam? Meghaltam! Én haltam meg. De én is. Jó, bocs. Cukorkával ütögetsz, azt tudod? Észrevettem, ezzel kapaszkodom. Figyelj. Üsd le! Üsd le! Üsd le! Leütötted? Nem, megdobtam. Üsd le, valamelyiket üsd le. Figyelj, felrobbantom az egész kószerájt. Na most pofázzál, gyerekem. Tudod? Ennyi volt. Mindig meghalt. Dobj egy sonkát! Vagy dobj egy sonkát, gyorsan! Dobj egy Gyere, sonkát! mivel kell? Szupererőd! Jobb ez zonka. Jó, akkor dobod el, amikor már senki nem él, érted? Észrevetted, hogy egy segítségában raktál bombát? Mutasd! Várjál. Figyeld. Segítségben raktál bombát. Ugye? Mi? Abba rakta? Béna vagyok, nem az. Még másfél ennyi becsit a hülye. Rámosott a blokk. Ez a főben mentem fel. Lőn egyes és szíves? Szia! Ciao! Segítsek! Nézd meg, szürke pofám. Szürke pofám. Szürke. Gyere, rohanjunk végig, hallod? Hallod, én nem béna vagyok, én csak repülni tudom. Gyere, rohanjunk végig! Jó. Bazd meg, meghaltam! Gyere, rohanjál végig! Köcsög. Jó, figyeld. Azt hittem, hogy az! Jó, szóval egy videónk kb. Ennyire le. Jó. Viszont látásra! Ég, Sziasztok, viszlát!